Szervusz! Nagyon sok szeretettel köszöntelek ismét a csatornámon. Nagy örömömre szolgál, hogy itt vagy, és hogy velem töltöd ezt az időt, rászánod az idődet, hogy esetleg megnézed a videót. Megint családta lesz. Ennek van eredménye egyébként, tehát számomra van eredménye, és ezért is alkalmazom. Tehát amiket fogok használni, ez a rukkola. Ez már meg van mosva és meg van szárítva. Használni fogok juhsajtot. Szerintem ez egy olyan 10 deka körül, vagy 8 deka körül van. Teszek hozzá paradicsomot. Ezeket most akkor a paradicsomot fel is vagdosom. Én nem szoktam nagyon ilyen komoly vágási technikákat alkalmazni. Így rá rakom mindjárt a salátára, és akkor ez gyorsabb. Így. Megint olyan anyagokat válogattam, ami a szervezet számára fontos. Jó. Teszek rá sót. Oké. Ráteszem olívaolajat fogok használni, tehát egy pici olívaolaj. Egy pici borecet, fehér borecet. Egy teáskanál méz. És a legvégén pedig a juhsajt. Ezt szerintem önállóan is lehet enni, vagy pedig esetleg pirítóssal, tükörtojással, ki mivel gondolja. És akkor nincs más hátra, mint hogy összekeverjem egy picit. És már is fogyasztható. Remélem tetszik a recept. A legutóbbi receptemből kihagytam a videó felvételnél a fehérbor receptet. Úgyhogy most igyekeztem nem kihagyni a felvételből. Jó, és akkor ez lenne. Megmutatom közelről. Jó étvágyat kívánok, örülök, hogy megnézted a videót. Jó egészséget kívánok, és boldog új évet!